Sziasztok, Petra vagyok az Easy Hungarian-től. Boldog új évet mindenkinek! Remélem, nagyon jó volt az elmúlt év, 2024, és remélem, hogy szuper lesz nektek is, és nekem is, ez az új év, 2025. Ebben az időszakban, az év végén és az év elején általában sokat tervezünk. Többet szeretnénk sportolni, egészségesebben akarunk enni, kevesebbet akarunk dolgozni, vagy több időt szeretnénk a barátainkkal lenni. És gyakran vannak terveink a nyelvtanulással kapcsolatban is. Többet fogok tanulni az új évben, vagy intenzívebben fogok tanulni, hetente többször, vagy keresek új tanárt, vagy többet beszélek, vagy szeretnék jobb struktúrát a nyelvtanulásban, vagy többet akarok olvasni, vagy többet akarok beszélni, stb. Gyakran azt érezhetjük, hogy ha találunk egy jó módszert, egy jó metódust, akkor sokkal könnyebben tudunk magyarul tanulni, vagy bármilyen nyelvet tanulni. Igen, ez igaz, de mi a legsikeresebb módszer? Tehát mi az a módszer, ami biztos, hogy jól működik? Természetesen nagyon gyakran hallom ezt a kérdést a diákoktól is. A diákok gyakran szeretnék tudni, hogy mi az a módszer, ami biztos, hogy segít a nyelvtanulásban. És gyakran látom és hallom ezt a kérdést poliglott találkozókon is, vagy fórumokon is. Mi a legjobb módszer? Nem könnyű válaszolni erre a kérdésre, mert mindenkinek más a legjobb. Mindenkinek mást jelent a tökéletes módszer, mert minden ember más. Valaki olvasni szeret, valaki csak videót nézni szeret, valaki jól bírja a monotonitást, és szeret monoton dolgokat csinálni. Valakinek csak a kreatív módszerek működnek, valaki tanárral szeret tanulni, és valaki csak egyedül. Minden ember más, és ezért mindenkinek más a tökéletes módszer. Sőt, lehet, hogy most szeretek sokat olvasni és új szavakat tanulni, de lehet, hogy egy év múlva egy másik módszert fogok használni, mert az emberek is változnak. És ezért lehet, hogy egy módszer jól működött nekem egy évvel ezelőtt, vagy 2 évvel ezelőtt, de lehet, hogy most már nem működik jól, és egy másikat kell keresnem. Erről is írok most az Easy Hungarian magazinban januárban. Mint mindig, mint minden hónapban, most is, januárban is 3 szöveget fogok küldeni, és mind a 3 szövegben a nyelvtanulásról olvashattok. Ha szeretnétek ezeket a szövegeket elolvasni magyarul, akkor gyertek és legyetek magazinolvasók. A magazint megtaláljátok a patreon.com/easyhungarian oldalon, link a leírásban, és a magazinban nem csak olvasni tudtok, hanem minden szöveghez van audio, lassú és normál tempóban, és természetesen van angol-magyar szólista, és vannak feladatok is. Tehát a magazinban most is 3 új szöveg lesz januárban. Az első szövegben arról írok, hogy hogyan lehet megtalálni a tökéletes nyelvtanulási módszert. Hogyan lehet jól tanulni? Miért fontos a motiváció, és miért fontos a rutin? És hogyan lehet megtalálni a saját stílusodat, a saját tanulási stílusodat? Egy nagyon népszerű tanulási stílus vagy módszer a duolingózás. Tudjátok, a Duolingo egy nagyon népszerű applikáció vagy alkalmazás, rengeteg nyelvtanuló használja, rengeteg nyelvet lehet tanulni vele, magyarul is, és nagyon sokan szeretik, mert segít tartani a rutint, segít minden nap tanulni,
És olyan, mint egy játék, ami nagyon jó, de gyakran lehet arról olvasni vagy hallani, hogy nem igazán segít az igazi nyelvtudásban. Arról is olvashattok majd januárban a magazinban, hogy miért jó a Duolingo, tehát miért hasznos, és arról is írok, hogy mi a probléma vele, miért nem jó, ha csak a Duolingoval akarunk megtanulni egy nyelvet. Ha magyarul tanulsz, akkor biztosan hallottad már azt a sztereotípiát, hogy a magyar nyelv a legnehezebb, vagy az egyik legnehezebb nyelv a világon. És ha gyakran nézed az Easy Hungarian videókat, és olvasod a magazint, akkor talán azt is tudod, hogy én nem nagyon szeretem ezt a sztereotípiát, mert nem segít a nyelvtanulásban, ha azt gondoljuk, hogy ez a legnehezebb nyelv a világon, nem lehet megtanulni. Ez nagyon demotiváló. A másik dolog, hogy nem gondolom azt, hogy lehet könnyű és nehéz nyelvekről beszélni általában. Vagyis nincs olyan nyelv, ami mindenkinek könnyű, és nincs olyan nyelv, ami mindenkinek nehéz. Arról fogok írni a 3. szövegben, hogy mikor érezzük azt, hogy egy nyelv könnyű vagy nehéz. Ez csak attól függ, hogy mi az anyanyelvünk, vagy tényleg vannak olyan nyelvek, amiknek komplexebb a szintaxisa, vagyis a struktúrája például. És vannak olyan nyelvek, amiknek nem olyan komplex, vagyis egyszerűbb. Szerintem ezek nagyon érdekes és izgalmas kérdések, érdekes témák. Ha szeretnél ezekről olvasni és hallgatni, akkor gyere és legyél magazinolvasó. És természetesen nem csak az új szövegeket tudod elolvasni a magazinban, hanem minden szöveget az elmúlt 3 évből. Ez azt jelenti, hogy most körülbelül 200 szöveget tudsz olvasni és hallgatni a magazinban. patreon.com/Easy Hungarian, link a leírásban. És ha nem csak olvasni és hallgatni szeretnél szövegeket, hanem szeretnél nyelvtanról, vagyis grammatikáról is tanulni, és szeretnél extra videókat és Zoom találkozót minden hónapban, akkor gyere az Easy Hungarian klubba. Remélem, hogy 2025-ben is találkozunk. Jó tanulást! Sziasztok!